Na hát örvendek, hogy be tudtunk ide jutni, mert szerintem így a nézőknek, hallgatóknak is kicsit egyszerűbb lesz, meg jobban meg fogják érteni, miről is van szó. Igazából itt történt már 2021-ben valami. Ezt egy picit el tudnád mesélni, hogy hol vagyunk most? Igen, ez egy alternatív szülőszoba, igazából egy alternatív vajudó, ami a mi kis büszkeségünk itt a Székelyudvarhelyi Szülészetnőgyógyászaton. Az alapkoncepció az volt, hogy tegyünk valamit a kismamákért. Olyan rohamosan változik a felfogás a szülészetben, és egyre modernebb technológiák jönnek be, és egyre nagyobb az igény arra, hogy zavartalan legyen a vajudási szak, hogy ne legyen az, hogy valakit az ágyhoz szegezünk, hogy parancsokat osztogatunk, hanem hogy ezt az időszakot minden kismama úgy tudja megélni, ahogy neki az jól esik, ahogy neki az kényelmes. És ez a szoba erre lett kialakítva, itt mindenféle eszköz megtalálható, ami segíti a kismamákat abban, hogy olyan pozíciót tudjanak felvenni ebben a kényes, fájdalmas, kellemetlen periódusban, ami nekik elviselhetőbbé teszi ezt a szakaszt. Van vajudókendőnk, erre kidolgoztunk egy protokollt is ennek a használatára, hogy ezt milyen pozícióba lehet a legkényelmesebben és biztonságosan alkalmazni természetesen. Készült egy ábra, amely pozíciókat hivatott szemléltetni a kismamák számára. Felszereltük a szobát különböző labdákkal, van, akinek labdán vajudva kényelmesebb, de ha valaki inkább az ágyban összegubózva, pihenve szeretné ezt az időszakot megélni, oda is van spéci párna, ami kényelmesebbé teszi. Csináltattunk egy nagyon ügyes butorossal egy szülőszéket, ami megsegíti a kitolási szakaszt, van bordásfal, amiben lehet kapaszkodni. Próbáltuk hangulatossá tenni ezt a szobát, tehát a lényeg az volt, hogy ne egy steril, merev, szigorú kórházi környezetben történjen meg ez az időszak, hanem hogy érezze magát otthonosan, legyen egy szebb környezet, ami oldja a feszültséget és jobban el tudja engedni magát. Most már akkor van egy pár év múltja, akkor ennek a szobának így mik a visszajelzések egyébként? Vagy Szeretik a kismamák, itt ami még megemlítésre méltó, hogy nálunk azelőtt is működött az apukás szülés. Tehát próbálunk a kismamáknak lehetőséget biztosítani arra, hogy legyen egy kísérő. Itt apuka is kényelmesebben el tud lenni ebbe a helységbe, van egy fotel, ahol helyet tud foglalni. Én úgy gondolom, hogy pozitívak a visszajelzések, és próbáljuk is maximálisan kihasználni, mivel egyetlen egy ilyen helységünk van, emiatt egyszerre csak egy asszony tudja értelemszerűen használni, de volt nekem olyan ügyeletem, hogy 3-an is használták, ahogy valaki túlesett a szülésen, felkísérődött az osztályra, bekerült a következő kismama a helyére. És hogy kell elképzelni, hogy ez, ami itt történik egy nővel, ilyen tér még hány van egyébként, ami mondjuk nincs ilyen formában kialakítva, de ezen kívül még van még 2 vajudónk. Van szintén egy ágyas, ahol egy anyuka akár apukával külön tud lenni, csak 2-en tudnak lenni. Az is különben jó állapotban van, nincsen színes tapéta, de szépek a vajudóink, szépek a kórtermeink, rendben vannak, fel vannak újítva. És van egy közös vajudó, ahol egyszerre 4 kismama tud vajudni. Ez most attól függ, hogy hány kismama van egyszerre. Hogyha csak egy valaki van, akkor igyekszünk őt ide rakni, ebbe a vajudóba, de hogyha vannak egyszerre 4-en, 5-ön, 6-on, akik várják azt, hogy mikor lesz a szülés, akkor valahova el kell őket is helyezzük. Mi fog történni idén? Az idén tovább gondolva ezt az alternatív vajudót egy gyermekágyas kórtermet szeretnénk felújítani, hogy ez a gyermekágyas periódus is egy szebb környezetben, meghittebb környezetben tudjon lezajlódni. Ott is az lesz a cél, hogy szebb legyen, otthonosabb legyen, egy picit próbálja az otthoni komfortot hozni, lehetőség legyen apukának is látogatási időben kényelmesen körülmények között meglátogatni az anyukát. Ez egy nagyon-nagyon érzékeny periódus. Tehát a szülés is hogy kell elképzelni, ez a szülés utáni mekkora időszak, vagy hány ez óra? attól függ, hogy milyen az anyukának és a babának az állapota. Elvileg, ha a baba is és az anyuka is jól van, 3-4 napot szoktak benn maradni szülés után.
Tehát ezt a 3-4 napos időszakot ölelné fel. Ez egy nagyon érzékeny periódus a kismamáknak. Hát ott olyan hormonális változások vannak már eleve a szoptatással és a tejtermeléssel indulásával, amikor még a nagyon erős és nagyon kiegyensúlyozott kismamák is sokszor megomlanak. Van tejelég, nincs tejelég, jól fejlődik, egészséges, nincsen lehetősége elég pihenésre, nem tudsz aludni, a szervezetednek, testednek szüksége lenne egy regenerálódásra, fontos, hogy biztonságban érezd magad. Tehát ez lett volna a másik fontos szempont, hogy kórházi körülmények között történjen meg, ahol a kórház által már eleve adott egy biztonság. Hát amellett, hogy ő egy szép helyiségben van, és úgy érzi magát, mintha otthon lenne, mégis ott vagyunk, ott vannak az orvosok, ott vannak a nővérek, kórházi ellátásban részesül. Igen, tehát biztonságban van, nem olyan, mint egy otthonszülésnél. És az, ami idén a Fusnékivel elérhetővé tudna válni, legalábbis az anyagi kerete, azt egyébként hogy kell elképzelni, hogy az is egy ilyen hasonló helyen, egy ilyen hány személyes például, vagy hogy kell ez egy ágyas lenne. Tehát úgy gondoljuk, hogy ahhoz, hogy az intimitás adott legyen, ahhoz jó, hogy ő egyedül legyen, egyedül a babájával, illetve apával, ha bejön látogatni. Már eleve, hogyha 2 ágyas kórterem van, akkor látogatási időben egymást zavarhatják, mindenki rakja a cokmokot. Lássuk, hogy mennyi pénz gyűl. Egy kórtermet szeretnénk, egy ágyas kórtermet, de hogyha nagyobb lesz a keret, akkor lenne több ilyen kórtermünk. Azt megemlíteném, hogy most is a kórtermek nagy része fent a gyermekágyon 2-3 ágyas. Hát ezt mondhatni Románia szinten nagy luxus és nagyon civilizált, hogy nem 5-6 magukkal vannak, plusz a babák. Ez egy másik szempont. Vannak kórházak, ahol a babát nem kapja meg. Tehát a babas az anyuka külön kórteremben van ebbe a periódusba. Beviszik szoptatni, elviszik. Behozzák szoptatni, elviszik. Mi ezt fontosnak tartjuk a roomingint, tehát azt jelenti, hogy összeköltöznek már az elejétől, hogy együtt legyen a család. Meséltem egy pár embernek erről, és hát akarva akaratlanul egy kényes kérdés felmerült, ami érdekelne, hogy itt hogy dől el igazából ennél a szobánál is, és a másik szobánál is, hogy fog tudni eldőlni, vagy ti milyen rendszert alakítottatok ki arra, hogy ki tud ide menni? Igazából nem szeretnénk különbséget tenni. Tehát bárki igényelheti és használhatja, nyilván lesz egy érkezési sorrend. Tehát, hogyha a kórterem már foglalt, akkor a következő, aki oda szeretne kerülni, nem tud oda kerülni addig, ameddig az előző nem ment haza. Az anyuka lerak egy kérést, hogy ő szeretné, hogy abba a kórterembe kerüljön. Erre gondoltunk, hogy ez azért jó lenne, de ezen kívül egyéb megkülönböztetés vagy válogatás, hogy én oda kerülhetek, te nem kerülsz oda, ilyesmit nem szeretnénk, tehát nem teszünk különbséget a kismamák között. Ami még szempont lehet, hogy milyen az állapota. Tehát, hogyha mondjuk egy császáros anyuka, aki nehezebben kell fel, azokat egyből a nővéri szoba mellé szoktuk helyezni, ahol a nővérek állandóan ott vannak. Az is egy szempont lehet, hogy olyan anyuka kerüljön oda, aki stabil, jó állapotban van, és nem igényel szoros állandó hozzákövetést, hogy monitoron van, hogy nem tud felállni, hogy rossz az általános állapota. Jó, köszi. Én azt mondom, akkor menjünk át a stúdióba, és akkor ott folytatjuk a beszélgetést. Köszi. Te hogyan látod? Mert napjainkban azért tényleg, hát most nem akarom tényleg pejoratív dologként is egyáltalán felhozni, mert hogy érzem a fontosságát, és nagyon-nagyon fontos, és tudom, hogy az a része is nagyon fontos egy embernek. De most már tényleg egyre több szakmával próbálják összekötni, és valószínű, hogy ez jó irány is. Te hogy látod, hogy ez itt mondjuk Erdélybe tud működni, például a ti szakmátokba? Maga az, hogy csak saját magatokat tudjátok képezni ilyen szinten, vagy azért úgy maga egyben a szakma is hajlik ma már afele, hogy mondjuk a mentálra is kicsit figyeljen többet? Ez szerintem egyénfüggő. Tehát
legalábbis akkor, amikor én tanultam és végeztem az egyetemet és szakosodtam, nem volt ilyen, hogy elküldtek volna. Tehát kell eleve legyen benned egy érdeklődés ez iránt, és hogy akarjál ilyen szinten is fejlődni, nem vagy rákötelezve. A mi szakmánkban sajnos az időhiány egy fontos tényező. Tehát a nőgyógyászok nagy része magánpraxisban is dolgozik, mert hogy igény is van rá, például egy terhesség várandóság követésnél, itt a mi kultúránkban, mi régiónkban szívesebben eljárnak a kismamák egy magánrendelőbe, ahol civilizáltabbak a feltételek, több idő van rá számva, stb. Kórház nélkül én egyelőre nem tudom elképzelni, hogy tudnám csinálni. Tehát csak kell legyen egy kórházi háttered, hogy amikor szül, akkor ott tudsz lenni, ha meg kell műteni, akkor el tudod végezni a műtétet, és így tovább. Plusz az ügyeletek. Tehát ez rengeteg időt felemészt, elég kevés időd van arra, hogy pluszba képezd magad, nem csak szakmába. Jó, hogy neked előnyöd az, hogy jártasabb legyél pszichológiába, mentálhigiéniába, stb. De tudsz rá elég időt fordítani, hogy ilyen téren is képezd magad, mert szakmai téren is kell képezd magad folyamatosan. Mert a kor harad erőre, újabb trendek jönnek be, újabb technológiák, ultrahangba kell képezd magad, érdemes menni a konferenciákra, közbe-közbe utána kell olvasni a dolgoknak. Fogunk még erről egy pár témában beszélni, viszont most fontosnak tartom így a legelső percekben addig, amíg nem vesztünk el nézőt, mert ugye azért az elején sokan ide kattintanak, és úgy azért azok, akik érdeklődnek a témába, azok szoktak végigmenni, ezt mutatják a számok a műsorokba, és az elején muszáj egy picit még a Fussnek is projektről beszéljünk ahhoz, hogy tényleg minél több embernek tovább tudjuk adni, hogy mi is van készülőben. Ugye 2021-ben készült el a Székelyudvarhelyi Kórházban egy olyan terem, amit az előző műsor előtti 10 percben bemutattunk. Most 24-ben is a Fussneki projekt keretein belül készül ismét el egy terem, amiről szintén meséltél nekünk az első 10 percben. Úgyhogy itt gyors zárójelként muszáj megemlítsem a nézőknek, hogy bár eddig minden műsorban azt promováltam, hogy azok, akik érdeklődnek ez a műsor iránt, azok szálljanak be partnerként és segítsék a műsort. Viszont most arra szeretnénk kérni minden hallgatót és nézőt, hogy meg fogjuk a műsor alatt egy linken osztani a Fussnek is linkjeinket, nevezzük ennek, és ott beszállhatnak ebbe a projektbe, amit a műsor első 10 percében láthattak. És arra kérnék minél több nézőt és hallgatót, hogy tényleg támogassák ezt a projektet, mert ez egy nagyon fontos dolog lehet mindenki életében igazából, úgyhogy tényleg erre kérjük a hallgatókat, hogy szálljanak ebbe be. És egy kicsit kapcsolódva ehhez a témához, nekem egyből az jutott eszembe, főleg 2021-ben, és most te is említetted, hogy mennyire kevés idővel rendelkeztek. Hogy jön mégis egy orvosnőnek az, hogy még a praxisán és még a munkáján felül, és még a családján felül még egy ekkora pluszt hozzon az idejéből, hogy neki fogjon egy ilyen egyesületi projektnek is, ahol még megpróbálnak fejleszteni igazából önerőből és az emberek segítségével valamit. Hát elsősorban kihangsúlyoznám, hogy ez nem csak szimplán az én projektem. Tehát mi, mint a Székelyudvarhelyi Szülészetnőgyógyász csapat közösen próbáljuk ezt a dolgot megoldani, tehát a kollégáimat is épp annyi érdem illeti, mint engem, tehát ezt nem teljesen egyedül fogom azért csinálni, sőt az ötletgazda sem ebben a körben nem én voltam, mivel én most gyereknevelésén vagyok, és nem veszek részt annyira aktívan az osztálynak az életében. Ez a Fussnek is projekt, ez mindig is szívügyem volt. Tehát, hogyha nem mi indultunk projekttel, akkor is részt vettem, vagy valakinek futottam. Nagyon szeretem az ilyen közösségi megnyilvánulásokat,
És az ötlet az volt, hogy vegyük ki mi is a részünket, nem is csak pénzszerzési célból, hanem hogy éreztessük azt az emberekkel, hogy tenni szeretnénk értük. Tehát, hogy növelni akarjuk az ellátásnak a színvonalát, hogy érezzék azt a kismamát, hogy törődünk velük, hogy igenis érdekelnek az igényeik, és megpróbálunk ennek érdekében tenni, és fejlődni is ennek érdekében, hogy olyan szemléletet hozzunk be, amely emberközelibb, amely kismama, kisbarátabb, hogy ne legyen ez a szakbarbár stílus, hogy csak a szakmára figyelünk, hanem egy picit figyeljünk a lelki világukra, picit próbáljunk tenni a kényelmük érdekében, hogy egy pozitív élménnyel távozzanak tőlünk a kórházból, nem csak szüléskor, hanem a szülés utáni periódusban is. A mai világban köszönhetően a médiának is eléggé megosztó téma a szülés, és elég sok negatív vélemény is visszajut hozzánk, akár médiából, akár különböző internetes platformokból, hogy velem csúnyán beszéltek, hogy engem megaláztak, hogy nem vették figyelembe az igényeimet, stb. Ezen szeretnénk javítani, hogy érezzék a kismamák, hogy tenni akarunk értük, hogy bennünk a jó szándék megvan, hogy egy picit növeljük a színvonalat, a kényelmet, hogy érdekel minket, hogy nekik az egy pozitív élménye, hogy nekik az jó-e, hogy nekik az kényelmese, mindamellett, hogy a szakmai hátterét is biztosítjuk. Tehát nekem orvosként kötelességem az, hogy szakmai szempontból úgy járjak el, hogy ők biztonságban legyen, és az ő vagy a gyermeke egészségét semmilyen szinten nem veszélyeztetem. Tehát nem veszélyeztethetek én egy babát vagy egy kismamát annak rovására, hogy neki kényelmesebb lenne mondjuk fejen állva vajudni, mert ő éppen azt akarja. De ha én úgy látom, hogy az a magzatra vagy ránézve veszélyes lehet, akkor nem tudom azt engedni. De vannak olyan dolgok, amiket viszont lehetne. Régebb volt egy szemlélet, hogy lefeküdt az ágyba, kimehetett a WC-re, de többnyire feküdt az ágyba, és ott követték. Aztán rájöttünk, hogy nem mi jöttünk rá, persze, mert vannak nálunk okosabbak is, akik a sztádikat írják, és érdemes ezeket követni, hogy mindamellett, hogy a biztonság megmarad, és nincs veszélyeztetve se az anya, se a baba, miért ne vehetne fel ő egy olyan pozíciót, ami számára kényelmesebb. Ugyanez van a gyermekágyas periódusban is. Miért ne feküdhetne ő egy szebb, kényelmesebb, otthonosabb kórterembe, attól ő nem lesz veszélyeztetve, és úgy megy haza, hogy úgy érzi, hogy ő kapott egy olyan ellátást, amire igénye volt, ami segített neki abban, hogy ezeket a nehéz periódusokat könnyebben átvészelje, segítette a felépülését, segítette az összeszokást, és így tovább. Nem akarok én ilyen rendszerkritikus lenni, viszont arról ezért egy pár mondatot ejtsünk, hogy egyébként hogy látod te tényleg őszintén, hogy az, amit létrehoz ez a projekt az adott osztályon, az szerinted elvárható lenne normális körülmények között rendszer szinten is? Vagy ez azért tényleg egy olyan pluszot hoz, ami inkább egy ilyen innovatívabb, újabb dolog, ami tényleg egy olyan pluszt ad hozzá, hogy rendszer szinten nem elvárható, vagy azért ez hosszú távon érdekes lehetne mondjuk rendszer szinten is minden osztályon bevezetni egy ilyen Ez minőség. infrastruktúra függő is, én úgy gondolom. Tehát ahhoz kell legyen helyed, hogy ki tudjál alakítani olyan kórtermeket, ahol kevesebb ágy van. Tehát most is a gyermekágyas kórtermeink nagy része 2-3 ágyas külön fürdővel, ami egy óriási luxus Románia szinten. Tehát, hogyha neked van 2 kórtermed, és abba be kell zsúfolj 10 ágyat, nincs, ahogy abból kialakíts egy ágyas, a másikba legyen 9 ágy. Tehát valahogy úgy kell megoldani, kell a kórházba, kell legyenek arra megfelelő helységek, kell legyen egy bizonyos anyagi háttér is, hogy azt úgy tud kivitelezni, a másik pedig kell legyen egy akarat és egy nyitottság. Az elején említettük, még a beszélgetésünk legelején
pszichológiával kapcsolatos területet. Látsz esetleg, vagy mennyire látsz te nyitottságot abba az irányba, hogy tényleg mondjuk a nőknek, vagy arra az osztályra kerülő nőknek a mentális részével is foglalkozni lehessen? Igen, ez egy jó kérdés, hogy ki kéne ezzel foglalkozzon. Tehát, hogy a nőgyógyász kell ezzel foglalkozzon, az orvos kell foglalkozzon. Van-e az orvosnak arra képzése, hogy egyáltalán ő foglalkozhat ezzel a részével? Hál' Istennek most már eljutottunk oda, hogy van a kórháznak pszichológusa, nagyon sokáig nem is volt pszichológusa. Ez engem mindig is zavart, és egy komoly problémának láttam, hogy a betegeknek fel kell ajánlani. Tehát én, hogyha látom viziten, vagy amikor vizsgálom, hogy kezd megborulni, ami abszolút normális a gyermekágyas periódusban, mert olyan hormonális változások zajlanak, amelyek az elmére is hatással vannak, plusz stressz, fáradtság, aggódás, stb. Akkor tudok hívni neki egy pszichológust. Nem biztos, hogy az a pszichológus én kell legyek. Már eleve nincsen nekem pszichológus diplomám. Az, hogy próbálok empatikusabb lenni, és odafigyelni rá, és szépen beszélni vele nyugodtan, rákérdezni, hogy minden rendben van-e, ez megint egy személyes jó indulat. De nem biztos, hogy jó, hogyha az orvos látja el a pszichológiai oldalát is. Tehát jó lenne, hogy azt erre hivatott szakemberek végezzék. Az orvosnak én úgy látom az a feladata, hogy észrevegye, hogy igen, ennek az anyukának lehet szüksége van plusz segítségre. Kérjük meg a pszichológus kollégát, hogy jöjjön át hozzá, és beszélgessen el vele. Tehát, hogy figyeljünk egymásra. Itt megint az időfaktor elég súlyosan jelen van. Tehát, hogy legyen időd rászánni arra a kismamára, arra a betegre, hogy odafigyelj rá, hogy meghallgassd, hogy el tudja mondani. És érezze ő is, hogy neki ez a lehetőség meg van adva. Tehát egy idő után, mint minden szakmában, sajnos hajlamos lehet az ember a futószallag munkára. Én mindig arra törekedtem, hogy ne nyújtsak futószallag munkát. Ez az időfaktor problémát inkább miben látod? Abban, hogy emberhiány van, vagy abban, hogy egyszerűen rendszer szinten ez a szakma úgy van kialakítva, hogy bármennyi ember, vagy bármennyi orvos lenne, úgyis időhiány lenne, mert hogy annyi a feladata egy orvosnak. Így Tehát van. akkor inkább ebben látod, nem is az emberhiány. Igen, és a beteg mennyiség is. Tehát például egy járóbeteg rendelőben van, hogy pár óra alatt meg kell nézni 15-20-25 beteget. Már el is vagy fáradva, már telítődött is vagy, tehát nyilván amikor a 20-at nézed, akkor nem tudsz olyan ellátást biztosítani neki, mint az elsőnek, mert már végighaladtál 19-et. Kicsit visszaugornék az alapokhoz, mert azt érzem a ti szakmátok kapcsán, hogy amikor valaki elkezd beszélgetni erről, akkor nem biztos, hogy mindig érti, hogy pontosan ti melyik momentumtól, melyik momentumig vagytok jelen. Ilyen nagyon általánosan és nem túl részletbe menően el tudnád mondani azt, hogy pontosan a te szakmád mettől meddig ér, illetve hogy mivel foglalkozol? Hát igazából mi szülésznőgyógyászok vagyunk. Ez mondhatni két szakma. Tehát a nőgyógyászati patológia az szinte mindenkit érint. Kevésbé a gyerekeket. Általában inkább azt mondanám, hogy úgy fertilis kortól arrafele. Egészen halálunkig. Jó, hogy már 90 évesen talán, de akkor is azért a szűrésekre érdemes eljárni. Minden kornak megvan a maga specificitása. Tehát hozzám, ha bejön egy beteg, akkor már ránézésre pörög bennem, hogy hány éves lehet, az életkorából adódóan milyen nőgyógyászati problémákra lehet ő hajlamos. Más ez egy gyereknél, más ez egy tinédzsernél, más ez egy középkorú nőnél, más ez egy idősebb korosztálynál. És erre rájön a szülészet, ami megint egy teljesen más dolog.
aminek óriási szépsége és előnye az, hogy életet teremtesz, tehát hogy egy új élet jön világra, viszont nagyon stresszes, olyan szempontból, hogy felelősséggel tartozol 2 életért, az anyukáért és a babájáért is. Ez már kezdődhet egészen a családtervezés pillanatától. Tehát bejön egy pár, és elmondják, hogy ők babát szeretnének. Akkor itt lehet egy tanácsadás, hogy hogyan lehet egy terhességre készülni, mi az, amire oda kell figyelni. Utána van a sterilitás, infertilitásnak a kérdése, hogy visszajönnek, hogy nem jön össze a gyerek, hány éve próbálkoznak. Erre megint van egy óriási kivizsgálási eszköztár, hogy mi lehet ennek az oka, és akkor, ha már megfogant a terhesség, akkor a szülészeti részben végigkövetjük a terhességet, mind az anyuka, mind a magzatnak az állapotát, általában ezt ultrahangos vizsgálattal szoktuk megoldani, majd a terhesség végén különböző non-stressz teszttel, magzati szívhanghallgatással, állapotfelméréssel, stb. És akkor jön maga a szülés, ami zajlódhat természetes úton, zajlódhat császármetszéssel, és a szülés után pedig az első 6 hét az, ami a gyermekágyas periódusnak minősül, ami megint ide tartozik a szülészeti részhez. Uh-huh. Tehát pont ezt akartam kérdezni, hogy mi az az utolsó pillanat, ameddig ti még képben vagytok, tehát hogy akkor a szülés az mindenképp, és utána még egy 6 hetes periódusig még ti is úgymond felügyelitek, ha szükséges a gyereket is, meg a kismamát is. A gyereket nem. Pont tehát a gyerek attól a pillanattól kezdve, hogy megszületett, ő az újszülött gyógyászok gondozásába kerül, és attól a pillanattól, hogy kiengedték a kórházból, a gyerekgyógyászokhoz tartozik. Tehát az újszülött osztályra újszülött csak szüléskor kerülhet be. Tehát, hogyha te az 1 hetes babáddal bekerülsz a kórházba, vagy bemész a sürgősségire, akkor téged egy gyermekorvos fog megvizsgálni jó eséllyel, és a gyermekosztályra fogják a picit befektetni, nem az újszülött osztályra. Tehát mi addig felelünk a babáért, ameddig ő világra jön, és utána pedig az újszülött gyógyász kollégák veszik át. Uh-huh. Ezt úgy éreztem, hogy fontos kimondani ezeket pontosan, mert én azt látom, hogy egy kicsit ez homályos is ködös sok embernek, hogy pontosan mit is jelent az, aki még mondjuk ez nem élte át ezeket a helyzeteket, és hogy mit is jelent pontosan szülésznőgyógyász orvosnak lenni. Itt említettél egy olyat, hogy a fiatal vagy a tinédzser lányok, ebben is egy kicsit, mintha azt érezném, hogy talán itt is bele van erőtetve általánosan ebbe a szakmába mondjuk a fiatal lányoknak a része is, vagy jól érzem, hogy kellene ide külön gyereknőgyógyász, vagy honnantól? Nálunk nincs Romániában ilyen szakterület, hogy gyereknőgyógyász. Általában most már egyre inkább az a trend az orvosi szakmákban, hogy vannak szupraspecializációk, hogy szépen magyarul fejezzem ki magam. Tehát, hogy egy szakmán belül is egyes orvosok inkább ezzel, vagy inkább azzal foglalkoznak. Van, aki inkább műt, van, aki inkább laparoszkoposan műt, van, aki inkább rákokat műt, vagy sebészeten belül is, van, aki inkább mellett műt. Bár nincs külön ilyen szakma, hogy mellsebész, hanem ő egy általános sebész, de azon belül a mellekre specializálódott. Vagy inkább a gyomorbélrendszeri műtétekre specializálódott. Tehát nálunk is lehetne egy ilyen, hogy akkor ez vagy az a kollega inkább a gyermeknőgyógyászati esetekkel foglalkozik, de egy kisváros szintjén, mint Udvarhely is, ez nem kivitelezhető. Tehát mindnyájan foglalkozunk mindennel is igazából. A másik pedig ez egy viszonylag kisebb szakterület lenne a gyermekek részéről. A serdülőkor az már más. Oda már sok minden beletartozik, és már egy nagyobb réteget érint. Tehát gyerekkorban olyan ritkák a nőgyógyászati jellegű problémák és betegségek, hogy kár lenne, hogy egy valaki csak azzal foglalkozzon, és évente egy gyereket megvizsgáljon.
Bár most ilyen érdekesen hangzik, lehet majd az én számból, most nincs nekem lánygyermekem, de hogyha mondjuk lesz, illetve persze itt képbe jön azt, hogy valószínű, hogy az anyuka jobban fog ehhez a részéhez tehát jobban fog érteni. Viszont mégis, mint kíváncsiság, hogyha nekem van egy lánygyermekem, akkor honnan kezdődik az a periódus, ahonnan már el kell kezdeni a nőgyógyászati kivizsgálásokra is járni, vagy egyáltalán van egy olyan momentum mondjuk a menstruációnak a kialakulása egy lány életébe, amikor el kell kezdeni járni nőgyógyászhoz, vagy egyáltalán el kell kezdeni járni. Mire erre a protokoll, vagy hogy látod? Nincsen erre igazából protokoll. Én azt mondanám, hogy serdülőkorban, illetve a nemi élet elkezdése előtt mondanám. Annyira egy menstruáció miatt nem feltétlenül kell elhozni, hogyha minden rendben van. Tehát azért jó, hogy ne legyen ez egy tabu téma a családba, hogy anya tudjon róla, vagy anyával meg lehessen beszélni, hogyha ilyen jellegű probléma van. És panasz esetén nem feltétlenül kell elvinni nőgyógyászhoz. Én azt mondanám viszont, hogyha már 15-16 éves lányról van szó, akinél felmerül, hogy elkezdeni a nemi életet, vagy esetleg tudja otthon a család, hogy van neki párkapcsolata, van barátja, és előfordulhat, hogy már nemi életet él, vagy elkezdeni a nemi életet, akkor érdemes elhozni. Van olyan, aki magától jön. Különben a mai gyerekek és tinédzserek a médiának köszönhetően is filmek, internet, YouTube, mindenféle eléggé felvilágosultak. De hogy jó, hogy ezt szakembertől is hallják, hogy milyen lehetőségei van, ami a védekezést illeti, mi az, amire oda kell figyelni, és így tovább. Tehát azt mondanám, hogy panasz esetén akkor, mielőtt elkezdeni a nemi életet, akár egy tanácsadásra, és utána pedig, ha már rendszeres nemi életet él, akkor azért évente egy ellenőrzés az nem árt. Itt megint van egy tévhit a ményakrák szűréssel kapcsolatban is, azt a protokollok, akit nálam okosabbak írtak, tehát ezt nem én találtam ki, 21 éves kortól javasolják. Tehát nem kell egy 16 éves lánynak levenni a citológiai vizsgálatot a ményakrák szűrésre, hogyha különben egy rutin nőgyógyászati vizsgálaton mindent rendben találtál. A másik pedig egészen kicsi korban nem feltétlenül tartanám jónak kitenni egy gyereket egy nőgyógyászati vizsgálatnak. Mert lehet, hogy ő azt nem úgy értelmezi, lehet, hogy az neki traumatizáló lesz. Lehet, hogy az később kihatással lesz a nemi aktivitására, vagy az önértékelésére. Hát gondolj bele, hogyha most egy 10 éves kislány le kell vetközzön meztelenre, hozzá kell nyúljál, jó, hogy ezt próbáljuk úgy kezelni, hogy az intimitás adott legyen. Ha nem indokolt, akkor vizsgálatot nem végzünk, csak bár kívülről megnézzük a nemi szerveket, vagy a hasát tapintom meg, vagy próbálom azt úgy intézni, hogy a legkevésbé legyen traumatizáló. Említettél egy olyat, hogy tanácsadásra, tehát akkor lényegében elviheti a szülő azt a lányt, aki már abban a korosztályban van, ahol elkezdheti, vagy elkezdi a nemi életet, egyfajta ilyen tanácsadásra is nőgyógyászati vizsgálat keretén belül. Én ezt jónak tartanám. És igen. Erre mennyire lát nyitottságot? Ez megint családfüggő is. Tehát, hogyha egy olyan légkör van abban a családban, és egy olyan bizalmi viszony van az anya és a lánya között, hogy ezekről a dolgokról otthon nyíltan tudnak beszélni. Vagy akár anya mondja, hogy 16 éves vagy, gyere, menjünk el közösen, vagy gyere, elviszlek. Nem annyira bevetett még mindig a mi szakmánkba, de mintha lenne, igen. Illetve van olyan, aki magától jön, hogy ő el szeretne jönni. Kora érőek a mai gyerekek. Tehát nem csak fizikailag is, tehát ezt észrevehetjük, hogy nő az átlagmagasság, hogy mind előrébb hozható a serdülőkor. A mai gyerekek 11-12 évesen már menstruálnak, míg annak idején 16 évesen menstruáltak nagyanyáink. Tehát, hogy a nemi érés is hamarabb bekövetkezik, és mentálisan is ott tartanak. Tehát van olyan, aki
azt mondja 16 évesen, akár már nem életet is él, hogy ő el akar jönni. Hogy nézzük meg, hogy minden rendben van-e, hogy egészséges-e, vagy van, akinek panasza van, és emiatt akar eljönni. Tehát ugye folyamatosan az van a köztudatban, hogy felgyorsult a világ, hogy minden felgyorsult, hogy minden hamarabb jön. Mégis olyan érdekes, és felkaptam erre a fejemet, hogy a testi dolgokban is van egy ilyen, ezt minek lehet nevezni? Ez is egyfajta ilyen felgyorsulás, hogy ma már akár 3-4 évvel korábban is ezek életbe lépnek, ezek a funkciók, ha lehet ezt így nevezni, elnézést, hogyha a butaságokat mondok, vagy ez van erre valamilyen tanulmány, hogy ez minek köszönhető, hogy ez is ennyire felgyorsult? Igazából ez a modern társadalomnak a hozadéka. Tehát másképp étkezünk mi, mint annak idején, hogy étkeztek. Azok az élelmiszerek, amiket elfogyasztunk, nem tudjuk, hogy mivel és hogyan vannak kezelve, vannak-e hormonozva, stb. Illetve a fény. Tehát a hormonális szinten egészen agyi szintről indul a szabályozás, amilyen indítja a serdülőkort. És köze van a fényhez is. Tehát nem mindegy, hogy akár mesterséges fény is, de ég a lámpa a házba, vagy annak idején a gyertyaláng mellett éltek. Ennek is szerepe van abban, hogy a hormonszintek és a hormonok fluktuációja hamarabb elindul, illetve az alvás is valamilyen szinten befolyásolja. Tehát igazából ez a modern kornak a hozadéka, hogy hamarabb bekövetkeznek ezek a folyamatok, hamarabb elindul a hormonoknak a kiválasztódása, termelődése, amilyen indítja majd a serdülőkort és a nemi érést. Ez nagyon érdekes, egyre több helyről, egyre több szakákban hallom ezt a fényszennyezési problémát, hogy ez tényleg mennyire behatással van. Nem tudom, hogy mennyire több probléma igazából, behatással van, igen. Uh-huh. Tehát a nemi érésre és a nemi hormonok termelődésének az elindulására. Hát meg gondolom főleg az alvás, meg a kipihenési szempontból az alvás is fontos lenne, igen. Hogy az alvás az mennyire tartalmas az a 7 óra, vagy az a 8 óra, mint... Igen, hát a mai gyerekek nem alszanak eleget, sajnos. Túl vannak pörögve, TikTok, YouTube, olvasnak. Az én lányom például, a 12 éves nagyobbik lányom rengeteget olvas, ő van, hogy amiatt fekszik nagyon későn, mert későig olvas. Uh-huh. Megint egy picit vissza fogok ugorni az időbe, és az a kérdésem, hogy neked mikor jött el ez a pillanat, amikor azt mondtad, hogy az orvosi szakmán belül ezt fogod választani, ezt a szakirányt, vagy ez hamarabb kialakult-e benned, vagy hogy jön valakinek az, hogy szülésznőgyógyász irányt válasszon? Igen, ez nagyon érdekes. Nekem édesapám is szülésznőgyógyász, tehát volt előttem egy példa is, ami nem is tudom, hogy pozitív példa volt-e, mert ő is rengeteget dolgozott. Tehát gyerekkorunkban volt egy ilyen is, hogy szinte alig volt otthon, mert sokáig dolgozott, és fáradt volt, és túlterhelt volt. Aztán az egyetemi évek során tetszett igazából ez a tantárgy. Tehát nem is mondhatnám, hogy lehet, hogy tudat alatt befolyásolt az is, hogy édesapám nőgyógyász volt, de hogy akkor nem éreztem úgy, hogy emiatt választanám. Tetszett az, hogy az orvosi szakmán belül ez egy pozitív szak. Főleg a szülészeti részében a betegek nagy része fiatal és egészséges, és életet teremt. Míg mondjuk egy belgyógyászati szakban a beteganyag nagy része már az idősebb korosztályhoz tartozik. Tehát általában az emberek mikor kezdenek megbetegedni, mikor már idősebbek, jön egy cukorbetegség, jönnek a szép problémák, jön az elhízás, stb. Amit nem is biztos, hogy meg is lehet gyógyítani. Tehát próbálják kordában tartani, próbálják javítani az életminőséget, kitolni az átlag életkort. Nálunk pedig egészséges, tehát ez egy természetes folyamat, ez nem egy betegség, ez az életnek a csodája, ez egy szép dolog, amikor új élet születik. És ebben segíteni szerintem az egyik legszebb dolog. Tehát nekem öröm az, hogy bemegyek, és amikor egy baba születik, még most is sokszor én is elérzékenyülök, stresszes is, mert hogyha mama 90 évesen, szívbetegen, cukorbetegen
X agyvérzés után elhalálozik, azt inkább elfogadják, mint hogyha egy babát veszítünk el, vagy egy anyukát. Hál' Istennek ez olyan gyakran nem fordul elő. Amin én még, amivel kacérkodtam, az a plasztikai sebészet volt. Tehát igazából, amikor dönteni kellett a vizsga után, olyan magas jegyet írtam, hogy bármit vihettem, választhattam volna a plasztikai sebészetet is. Ott ami befolyásolt, hogy maradtam a szülészetnőgyógyászat mellett, az volt, hogy itthon képzeltem el a jövőmet Udvarhelyen. És arra gondoltam, lehet plasztikai sebészet Udvarhelyen nincsen rá akkora igény, vagy egy ekkora kisváros nem bírja meg. A másik pedig az akkori párom, ő vásárhelyi volt, én már el voltam jegyezve, szerettem volna Vásárhelyen maradni. Tudtam azt, hogy Vásárhelyen a szülészetnőgyógyászat képzés megállja a helyét, és ott maradva is jó képzésben tudok részesülni, viszont plasztikával érdemes lett volna elmenni Bukarestbe tanulni. Tehát ez is egy picit befolyásolta a döntésemet. Említetted félszóval a problémákat, hogyha megengeded, aztán majd te eldöntöd, hogy mennyire tudunk ebbe mélyen elmenni, de én úgy gondolom, hogy fontos arról beszélni, és mint bármi mást is kimondani, erről is egy kicsit beszélgetni, hogy történnek azért problémák is. És számomra az mindig egy ilyen hihetetlen, vagy egy ilyen felfoghatatlan része, és egy ilyen tisztelet is kialakul ilyenkor bennem, hogy tudják az orvosok helyén kezelni azt, hogy míg van nagyon sok szép része is egy orvosnak, hogy megment valakit, hogy meggyógyít valakit, hogy világra hoz egy életet, addig akarva, akaratlanul, de vannak problémák is, illetve bekövetkezhetnek problémák is. Illetve ugye az is érdekes pillanat volt, amikor azt mondtad, hogy még a mai napig hat rád azt, hogyha valaki megszületik, hogy te is el tudsz érzékenyülni. Hogy lehet feldolgozni azt, hogyha egyszerűen bekövetkezik egy olyan haláleset mondjuk szülésnél, vagy azt megelőző pillanatokba, órákba, vagy akár az utániba, hogy mit tudsz te tenni a saját magad egészsége érdekében, hogy ez túl tudja ezeken lendülni? Hát ez egy nagyon nehéz kérdés, úgy gondolom. És nem hiszem, hogy erre lenne egy recept. Tehát én úgy gondolom, hogy ez egyénfüggő. Nem vagyunk egyformák, és mindenki másképp dolgozza fel a traumákat. Én, ha saját magamból indulok ki, én úgy gondolom, hogy kell tudjam azt, hogy én mindent megtettem. Meg kell tanulni elfogadni, hogy nem vagyunk istenek. Nem játszhatjuk az Istent. Bár az emberek sokszor annak gondolnak titeket, szerintem. A mai világban nem. Tehát én egyre inkább úgy látom, hogy az a tisztelet, ami régebben az orvosokat övezte, az kiveszőben van. Nem örvend. Talán itt Udvarhelyen még inkább megbecsülésnek örvend egy orvos, de már egy nagyobb városban nem annyira. Tehát, hogy el tudj te számolni a lelkiismereted, ne érezd úgy, hogy a te hibád volt. Vannak olyan dolgok, amin nem tudsz változtatni, és ami tőled független, és még ha mindent meg is tettél, akkor sem tudtad kikerülni, vagy megakadályozni, és szerintem valahol ezt kell tudja az ember megtanulni, elfogadni és kezelni. Hogy nem rajtad múlt. Te mindent megtettél, de nem tudtál változni, nem tudtad elkerülni. És itt megint egy kicsit a pszichológiai vonzata és a kommunikáció nagyon fontos, hogy tudjál utána a tragédiát elszenvedő családdal kommunikálni. Tehát, hogy ne legyen az, hogy utána bezárkózol, vagy nem akarsz velük beszélni. Tehát úgy gondolom, hogyha a család vagy az érintettek látják, hogy te odaálltál, és mindent megtettél, és ezt le is kommunikálod, vagy hogy téged érdekel az, és bánt, ami történt, még ha nem is a te hibád volt, az segíthet nekik is a feldolgozásban, és az elfogadásban is, ugyanakkor neked is. Ezt tudnám talán mondani, de mondom megint, ez
Ez az én személyes példám. Tehát szerintem ezt mindenki másképp dolgozza fel, mindenki másképp éli meg. Jó lenne, ha az orvosok is eljárnának pszichológushoz közbe, sőt, szerintem minden ember közbe eljárna. Ez megint egy picit nálunk tabu téma, mert sokan összemost, én nem vagyok bolond, mi járjak pszichológushoz, pedig ez nem így működik, és egy szakember segíthet a feldolgozásban. Mondom én, aki szintén sosem voltam pszichológusnál. Igazából. Ehhez képest nagyon, nagyon azt érzem, ez azért most nem tudok erre jó szót, de hogy mentálisan azért valaki nagyon helyén kell legyen abban a pillanatban, amikor ezt tudja mondani tényleg, és el kell tudja fogadni azt, hogy igenis én megtettem mindent annak érdekében, hogy ez rendben legyen, és könnyen át tudna ez, gondolom, benned is billenni sokszor egy gyengébb pillanatban abba, hogy jó, akkor most vajon mi lesz ezután. Tehát... Gondolkozik az ember, és pörögnek a gondolatok, s újra játszom, hogy mikor, milyen döntést hoztam, és mit csináltam, és másképp kellett volna döntsek. Tehát hazudnék, ha azt mondanám, hogy nem. De talán az lenne a legfontosabb, hogy elfogadjuk, hogy nem vagyunk istenek. Tehát mi megpróbáljuk a szaktudásunknak megfelelően megtenni mindent, ami bennünk van, és amire mi képesek vagyunk, és elfogadni azt, hogy vannak dolgok, amiket nem tudunk irányítani, és nem rajtunk múlik. Főleg a szülészet. A szülészet az nagyon kiszámíthatatlan. Tehát egyik pillanatban minden rendben van, és másik pillanatban hallod, hogy romlik a babának a szívhangja. És ott perceid vannak dönteni. Ezt mi is átéltük, úgyhogy tehát ott perceid vannak dönteni, hogy jó döntést hozzál. Tehát az egy óriási stresszfaktor, és az orvosnak kell legyen egy helyzetátlátó képessége is, és egy iránymutató képessége is. Tehát akkor, amikor baj van, és percek alatt cselekedni kell, akkor én tudjam, hogy azt mondom, hogy te ide mész és hozod ezt, te oda mész és hozod azt, készítsétek a műtőt, hívjátok az altató orvost, vegyük le a vért, és az anyát érintő tragédiákba is. Tehát az egy dolog, hogy a gyereknek esik a szívhangja. De ha Isten őriz, talán ez az egyik legnehezebb döntés, választanom kell a gyerek és az anya között, akkor nekem kötelességem az anyát választani. Nem áldozhatok fel egy anyai életet a magzati élet rovására. Hogyha valamilyen súlyos vérzési szövődmény van, a mélepénynek a vérátállamlása percenként 500 milli körülbelül, 300-500 milli. Tehát, hogyha belegondolunk, akkor ha nagyon-nagyon nagy gáz van, akkor előfordulhat, hogy az anyuka percenként 300 milli vért veszít. Akkor számoljuk ki, hogy hány perc alatt vérzik el, úgyhogy az életét elveszítheti. És akkor ott dönteni kell, és cselekedni kell nagyon-nagyon hamar. Hál' Istennek ez nem annyira gyakori, de ha baj van, akkor ott kell legyél. Nagyon jó ez a külföldi kórházakba és a külföldi képzésbe, hogy rengeteg szimulációt tartanak. Akkor most eljátszódjuk, hogy ez is ez a patológia van, vagy ez is ez a vészhelyzet van, és akkor eszimulálják. Mindenki tudja, hogy neki mi a dolga. Én megnyomom a csengőt, hogy mindenki ide szaladjon, mert itt baj van. Én hívom az altatóorvost, én leveszem a vért, én szólok a labornak, hogy gyorsan kell, én adagolom a gyógyszert, és így tovább. Ez nálunk nem annyira bevett szokás, és nem is vagyunk ehhez elegen. De külföldi képzésbe lehet, hogy nekik a szakmai tudásuk nem is olyan magas, mint nekünk. Tehát nekünk egy csomó mindent megtanítanak, fiziológiai hátteret, hogy értsük, hogy mi miért történik. Őket pedig megtanítják cselekedni, hogy ha ez van, akkor ezt csinálom. És ha éjjel 5-kor vagy 3-kor felkötik, ő tudja, hogy ha ez van, akkor én ezt csinálom. Lehet, hogy nem tudja, hogy miért csinálja, de csinálja. Ez nagyon fontos lenne. Én köszönöm, hogy ilyen érzékenyen, vagyis ezekről az érzékeny témákról is így tudunk beszélgetni, mert meg ezekről a problémákról is, mert azt gondolom, hogy ezzel valamilyen szinten azért lehet érzékenyíteni az embereket is abba az irányba, hogy ezeket el tudják fogadni, illetve egyáltalán megértsék, hogy ezek hogy működnek. Úgyhogy ezt úgy tényleg zárójelben ezt meg akartam köszönni.
Említetted ezt az anyát kell választani súlyos esetben pillanatot. Itt csak egy annyi kérdésem van, hogy kicsit letisztázzuk, hogy ez törvényileg is így ennyire meg van határozva, hogy... Attól függ, hogy milyen esetről van szó. Tehát ez ennél komplexebb azért. Attól függ, hogy milyen patológia van. Tehát, hogyha Isten őriz, anyának van egy olyan súlyos betegsége. Tehát nem sürgősségi vészhelyzetről van szó, hanem... Soha nem fogom elfelejteni. Volt Vásárhelyen egy olyan esetünk, ahol a kismama mellrákos volt, teleáttéttel, tehát őt tudtuk, hogy így is úgy is el fogjuk veszíteni. És terhes volt, akkor ott, bár a döntést nem én hoztam, a professzor úr hozta meg a döntést, de ott akkor az volt, hogy hát a gyereknek joga van élni. De hogyha valami sürgősségi helyzet van, hogy anyuka sok vért veszít, vagy anyuka különben egészséges, de a terhesség veszélyezteti az ő életét, sodorja olyan állapotba, ami veszélyeztetheti az ő életét, akkor nem dönthetek úgy, hogy akkor az anyuka életét veszélyeztessük, csak a gyerek megmaradjon. Valamilyen szinten beleszólása van itt anyukának is, mondom megint, hogyha van időnk. Tehát, hogyha van egy időfaktor, hogyha én percek alatt kell döntsek, hogy most evérzik az anyukas, meghal, vagy a babával lesz valami, akkor ott az anyukát választó. De volt olyan esetem is sajnos, ahol hozzám csak egy second opinionre jöttek, tehát nem az én betegem volt, eljött hozzám egy másodvéleményre, ményakrákkal, egy kismama, és kicsi volt még a terhesség, és mondtam neki, hogy baj van, én azt mondom, hogy mentse a saját életét. Főleg, hogy volt már egy kis gyereke. Tehát ugye a másik gyerekének szüksége lesz rá. Bármilyen nehéz, de őt most akkor engedjük el. És nem. Ő azt mondta, hogy nem. Ő ragaszkodik a babához. És megtartotta. És megszületett. És nem volt még 1 éves, mikor az anyuka meghalt. Tehát ott maradt végül árván. De ez az ő döntése volt. Tehát ilyen esetben tiszteletbe kellett azt tartani, hogy ő azt mondta, hogy már pedig ő tüzön vizen szeretné ezt a terhességet véghez vinni, a gyermeket akarja. Rendkívül erős hitű és vallásos anyuka volt, aki bízott abban, hogy ő is túlélheti. Tehát lehet akkor nem realizálta. Ezek nagyon nehéz dolgok. Tehát, hogy ilyen esetben milyen tanácsot tudsz adni. Nem kényszerítheted, hogy akkor ő azt a terhességet elvetesse, vagy ne vállalja azt a gyermeket. Ha már szóba jött ez a terhesség megszakításnak a témája, ezt Románia jelenleg hogyan kezeli ezt a témát? Tehát Romániában 14 hétig, betöltött 14 hétig, tehát az azt jelenti, hogy 13 hét, 6 nap lehet kérésre megszakítani terhességet. Ami még nagyon érdekes, említettük itt a gyereknőgyógyászatot, hogy nőgyógyászati szempontból, illetve ami a nemi dolgokra, terhességre és nemi érésre vonatkozik, jogilag 16 év az, amikor valaki magáról dönthet. Tehát bár 18 év alatt mindenki gyereknek minősül, és elvileg a gyermekgyógyászatra kerülne, de nőgyógyászati szempontból ő 16 évesen az anyja beleegyezése nélkül, vagy a család beleegyezése nélkül döntést hozhat magáról, és a terhességéről is. Tehát ha már... Hozhat. Igen, tehát 16 év fölött ő kérheti a terhesség megszakítást, anélkül, hogy bele kéne abba valamelyik szülője egyezzen. 16 év alatt, hogyha valaki terhesség megszakítást szeretne, akkor azt az édesanyja, vagy nevelője, vagy gyámja, vagy mikor ki az, aki felelős, ő kell aláírja helyette, tehát nem hozhat ilyen jellegű döntést. És az a terhességi kor, ameddig meg lehet törvényesen szakítani terhességet, az 13 hét, 6 nap. Ha jól értem, és kicsit konkretizálva, akkor ez azt jelenti, hogy egy szülész, nőgyógyász, orvos, ha valaki kéri 14 hétig, tehát ez a 13 hét, 6 napon belül, akkor kötelező ezt elvégezze, ha valaki erre ezt kéri?
Tehát én orvosként megtagadhatom. Vannak kollégáim, akik nem végeznek terhességmegszakítást. Vagy például én is, mikor állapotos voltam, akkor nem végeztem terhességmegszakítást egyik terhességemmel se, mert nem gondoltam etikusnak, hogy én nagy pocakkal, a bennem növekvő magzattal kioltom egy másik magzatnak az életét. Itt kihangsúlyozom, hogy abban az esetben, ha ő kéri a megszakítást. Terhességmegszakítás olyan esetben is történik, hogyha annak valamilyen medikális indikációja van, tehát az a magzat beteg, vagy kijött egy rossz eredmény valamelyik genetikai vizsgálatból. Tehát tudjuk, hogy nem azért kéri a megszakítást, mert nem akarja a gyermeket, hanem mert tudja, hogy az egy beteg gyermek lesz. Vagy egy életképtelen gyermek lesz. Vagy neki van valamilyen olyan súlyos betegsége, ami miatt nem vállalhatja a terhességet, ide megint oda csatolunk vissza, hogy mert hogy az ő életét veszélyeztetni a terhesség. Az más, az bárki elvégzi. De különben nekem jogom van megtagadni, és elküldöm egy olyan kollégához, aki elvégzi. Tehát így is úgy is kerül valaki, aki elvégzi azt a terhességmegszakítást. Ugyanúgy, ahogy nem terhességi megszakítás szempontjából is én visszautasíthatok egy beteget. Hogyha nem olyan állapotról van nyilván szó, hogy az élete közvetlen veszélybe forog. Tehát van olyan, hogy nem tudsz szót ejteni bele. Én úgy gondolom, hogy orvos és beteg között fontos, hogy legyen egy bizonyos kémia. Tehát ahhoz, hogy a gyógyulás és a kezelés sikeres legyen, kell legyen egy bizalmi kapocs. Hát, hogyha ő nem tud bennem megbízni, vagy kételjei vannak abban, hogy amit én javasolok, vagy amilyen kezelést felírtam, az megállja-e a helyét, vagy hogy vagyok-e elég kompetens arra, hogy őt kezeljem, akkor nem tud az egy sikeres együttműködés lenni. Akkor jobb, hogyha más orvost választ. És ugyanígy én is orvosként mondhatom, hogy ne haragudjon, de úgy gondolom, hogy az ön számára nem én vagyok a megfelelő, mert nem tudunk közös nevezőre hozni. Úgy látom, hogy nem fogadja el, amit én javasolok. Jobb lenne, hogyha orvost váltana, elküldöm egy másik kollégához. Tehát ehhez jogom van, hogy megtagadjam a terhességmegszakítást. Ahhoz, hogy ezt a témát lezártnak tekintsünk, egy apróságot még szerintem fontos megemlíteni, hogy ugye a 14 hét előtti részét azt megbeszéltük. 14 hét után akkor ki lehet mondani, hogy akkor tilos, kivéve, meg gondolom, hogy vannak kivételek. Igen, tehát hogyha a magzat annyira súlyosan beteg, hogy igazából nagyon érdekes a román törvénykezés, az úgy van, hogy 14 hét után akkor szakítható meg terhesség, hogyha úgy vesszük, hogy az életképtelen lenne. Tehát például egy szimpla Down-szindróma, ami megint egy nagyon kényes téma. Tehát az nem egy élettel összeegyeztethetetlen rendellenesség. Az, hogy az a gyerek az milyen lesz, azt nem tudjuk előre megmondani. Tehát, hogy szellemileg lesz-e fogyatékos, vagy ha igen, milyen szinten. A másik pedig, hogy mit lehet abból a gyermekből kihozni, azt megint nem tudjuk megmondani. Mert ott nagyon sok minden múlik a szülőkön és különböző fejlesztéseken. De hogyha látom, hogy olyan súlyos szívbetegsége, malformációja van, fejlődési rendellenessége, ami miatt ő, ha megszületik, valószínűleg meg fog halni, mert életképtelen, akkor azokat a terhességeket lehet megszakítani, és azt is a döntéskomisszióba kell eldönteni. Tehát 3 orvos alá kell írja, hogy igen, ez a magzat olyan súlyosan beteg, vagy sérült, hogy ő életképtelen lesz, ha megszületik. Vannak országok, ahol ez nem is kitétel, és akár a terhesség legvégéig ezt nagyon nehéz anyaként és orvosként elfogadni. Tehát van, ahol ő a 38 hetes makkegészséges gyermekére azt mondja, hogy ő nem akarja. És kérheti, hogy ő nem akarja. Manapság
egyre többször szóba jön az, és egy kicsit tényleg lazítva most már a témát, hogy igazából mekkora hangsúlyt fektet egy ember a betegségeinek a megelőzésére. Sokszor ugye beszéltél te is arról, hogy mennyire kevés egy orvosnak sokszor az ideje, nektek is, de nagyon sok szakágnak is még az orvostudományon belül nagyon ez a problémája, hogy igazából már amikor egy beteg vagy egy adott eset bekerül hozzá, akkor már sokszor azon kell dolgozni, hogy azt az illetőt megmenteni vagy meggyógyítani. Viszont egyre több szó van arról, hogy kellene létezzen egyfajta valamilyen megelőzés is, hogy megtudni, hogy valamilyen formában mondjuk egy betegségnek mi lehetett a kiváltó oka az elmúlt 10 évben, hogy arra egy kicsit tudatosan valamilyen életmódváltással figyelni arra, hogy csökkenteni annak a kockázatát, hogy ez kialakulhasson egyáltalán a következő 10 évben egy emberben. A ti esetetekben mit tudsz te mondani ez kapcsán, hogy látod, van erre egyfajta növekedés ebben a formában is, hogy mondjuk a nők bizonyos esetekben egyre többet kezdenek arra figyelni, hogy bizonyos problémákat megelőzzenek, mondjuk szűrésre. Mert azt látni, hogy mondjuk a szűrés kapcsán is, hogy nagyon sok most már az ilyen érzékenyítő program, amivel egyáltalán a nőket arra ösztönzik, Örülök, ha ezt látod. Nem, kíváncsi vagyok a te véleményedre. Én valahol ezt látom, tehát valahol minden évben biztos, hogy valahol belebotlok egy olyanba, ahol valaki hangosan elmondja ezt. De lehet én csak egy buborékba élek. De ki az a réteg, akit ez elér? Valószínűleg, aki ebbe belebotlik, az amúgy is menne, és amúgy is tudatában van. Igen, tehát itt az egészségügyi neveléssel van a gond, én úgy látom. Különben rátapintottál egy engem érzékenyen érintő témára, tehát én ezt nagyon fontosnak tartom, és én, amikor tanítottam az egészségügyi asszisztensképzőben, erről is szólt az első 2 órám, a nőgyógyászati és a szülészeti órám is, hogy az egészséges nő, hogy mi az, ami egészségesnek minősül, és mit tudunk tenni az egészség megőrzés érdekében. És itt nagyon fontos szerepe van a prevenciónak. És akár korcsoportonként, és akár szociális háttértől elkezdve táplálkozás és tápláltsági szinttől függően, hogy tudjam, hogy ki mire lehet hajlamos, és milyen szűrésekre kellene eljárjon, nem csak nőgyógyászati szűrésekre, ahhoz, hogy az egészségi állapotát minél inkább megőrizze, illetve ha valamilyen betegség kezdődőben van, az észrevevődjön, amikor még kezdődőben van. Tehát egyre inkább van ilyen, hogy prehipertension, tehát hogy nem magas vérnyomás még, de jelzi, hogy abból magas vérnyomás lesz, ha nem változtat. Így van, van ez a prediabétesz is. Amikor már a laborértékek sugallják, hogy erre oda kell figyelni, és akkor tudod, hogy eljársz gyakrabban laborba, változtatsz az életmódodon. Illetve vannak egyén típusok. Ez most egy picit olyan furcsán fog hangzani, mert nem akarok senkit megbélyegezni. De hozzám, ha egy beteg bejön, akkor én abból, ahogy ránézek, már egy csomó mindent tudok róla. Először látom körülbelül belővöm hány év körüli lehet. Már az életkorából adódóan tudom, hogy ő erre és erre és erre és erre lehet hajlamos, akár csak nőgyógyászati szempontból. Ránézek az ápoltsági szintjére, ránézek a test felépítésére, túlsúlyos, már így pörög az agyamba, hogy a túlsúly miatt milyen egészségügyi problémái lehetnek, vagy ha még nincsenek, akkor mi vár rá? És ezekre próbálom is felhívni a figyelmet. Ugyanakkor pedig beszélgetéskor, minden vizsgálat előtt történik egy anamnézis, egy korisme, egy feltérképezés róla. Itt mindent is megkérdezünk, hogy mama, tata, volt-e valami betegsége, miben halálozott, elszedette gyógyszereket. Már onnan is tudok egy csomó információt róla. Például, hogy az ő édesanyja mellrákos volt. És akkor felhívom rá a figyelmet, hogy a családban, ha volt mellrák, akkor lehet, hogy ő is hajlamos a mellrák kialakulására, és ő még hamarabb el kell kezdje ebbe az irányba a szűréseket, és mi az, amire oda kell figyeljen,
hogyha nála is ott van a hajlam, és kezdődik a betegség, az idejében észrevevődjön. Külföldön a biztosítóház erre nagyon odafigyel. Sajnos nálunk a szűrési programok nem működnek megfelelőképpen. Külföldön ő kapja a levelet, hogy ebbe a periódusba ő el kell menjen ményakrákszűrésre, ő el kell menjen mellrákszűrésre, ő el kell menjen kolonoszkópiára, a vastagbélrák szűrésére, stb. Ennek óriási anyagi vonzata is van. Tehát, ha te nem mentél el a szűrésre, és utána rákos lettél, akkor így jártál, és a biztosító nem fizet, azt mondja, hogy bocsi. Ha elmentél volna a szűrésre, idejébe észrevevődött volna, könnyebb lett volna a kezelés. Romániában egyelőre ilyen nincs a biztosítóház részéről, nem tudom, hogy későbbiekben lesz-e, vagy van erre törekvés. A ményakrákra elindult most egy jobbacska szűrő program, de hogy ez mennyire volt vagy lesz sikeres, ezt majd a jövő fogja eldönteni. A másik pedig az otthoni nevelés, az egészségügyi nevelés. Tehát, hogyha az a gyermek vagy az a lány úgy nő fel, hogy látja, hogy anya évente elmegy nőgyógyászhoz szűrésre, akkor az nála is egy pozitív követendő példa lesz, mert az életének a része. Vagy beszélnek otthon ezekről a dolgokról. De van egy óriási réteg, akit nem érünk el. Ez most érdekes volt, amit mondtál, hogy úgy látod, hogy egyre inkább promozzák médiába és mindenütt. De valószínűleg az, aki ezeket a tartalmakat megnézi, az amúgy is elment volna. És ott van akár egy vidéki közösség, akár egy zártabb közösség, ahol ezek a dolgok még mindig tabu témának számítanak, ahova ezek az információk nem jutnak el, ahol otthon nem beszélnek ezekről a dolgokról, mert szégyen beszélni róla idézőjelbe. Tehát akkor, ha jól értem, azért valamennyire ki lehet azt sajnos mondani, hogy a problémáknak a megelőzésében még nincsen akkora rendszer szintű előrelépés, hanem ez inkább az orvosoknak vagy az adott közösségeknek a saját ambíciója az, hogyha valahol... Az orvosoknak is lehet, itt inkább a családorvosnak lenne fontosabb szerepe, mert a betegek és az emberek nagy része először velük jön kontaktusba, tehát hozzájuk megy, ha valami probléma van. Tehát úgy gondolom, hogy itt nekik lenne egy fontos szerepük, hogy felhívják a figyelmet ezekre a szűrésekre. A másik pedig a kultúra. Tehát, hogy ő otthon, az otthoni környezetben, a családon belül van erre bátorítva, beszélnek ezekről a dolgokról, van előtte egy pozitív példa, hogy igen, a család többi része is bizonyos időközönként eljár a szűrésekre, részt vesz ezeken a szűréseken. Hogy ez nem szégyen, és hogy fontos az egészség megőrzés. Tehát ne akkor menjünk orvoshoz, amikor már baj van, mert akkor már nehéz segíteni, hanem ahhoz, hogy a baj időben észrevevődjön, el kell menni olyankor, amikor nincsen semmi panasz. Hát nagyon sokszor jönnek öreg nénikék, és büszkén mondják, hogy hát én nem voltam beteg, én egészséges voltam, én akkor voltam utoljára a nőgyógyásznál, mikor szültem ezelőtt 40 évvel. És akkor mondom, erre nem kellene büszkének lenni, mert akkor most nem itt tartanánk, ha évente eljött volna egy ellenőrzésre. És igazából pár perc, tehát mindenkinek kötelessége és felelőssége lenne, hogy a saját egészségére, ha minden rendben van, és tényleg csak egy szűrésről van szó, az nem egy olyan hosszú idő, hogy az ember egy évben egyszer egy fél órát ne tudna rászánni. Említésre került az a rész, amikor valaki bemegy a rendelőbe, és hát kiderülnek róla olyan hétköznapi berögzült szokások, amik te tudod biztosan, hogy veszélyesek lehetnek mondjuk a gyerekvállalásra majd hosszú távon, vagy egyáltalán problémát okozhatnak. Mondjuk ilyen, tegyük fel megkérdezed, hogy cigarettázik, és ő azt mondja, hogy igen. Az a kérdésem, hogy nem tudom, ilyen etikussági szempontból, vagy meddig tud nektek elérni a kezetek abban, vagy meddig szabad nektek azt mondani, hogy elnézést, hölgyem, de ez, amit ön tesz, ez nem jó. Vagy egyáltalán ki lehet ezt mondani, vagy ez is inkább ember válogatja, te hogy látod ezt a történetet? Egyre kevésbé lehet kimondani, mert akkor sértődés van benne, vagy kiírnak ide-oda, hogy nekem azt mondták, hogy én kövér vagyok, bár ilyet nem szoktunk mondani, hanem
testsúlyindexet számolok én is mindenkinek, és akkor elmondom, hogy hát ennyi és annyi a testsúlyindex az alapján. Tehát megsértődnek. Tehát míg, hogyha azt mondod valakire, hogy magas vérnyomásos, azért nem sértődik meg. De ha azt mondod valakire, hogy elhízott, akkor megsértődik. Pedig az egy betegség, aminek kódja van. Tehát azt én le tudom kódozni a korlapba, hogy ő elhízott, és ez egy betegségnek minősül. De ha azt mondom, akkor ő megsértődik. Ugyanígy van a dohányzás, alkoholfogyasztással is, a másik pedig nem tudom, mennyire őszinték az emberek. És ahogy te mondod, igen, konkrétan rá kéne kérdezni. Tehát főleg a mi patológiánkban van egyfajta szégyenérzet is, nem tudom. Tehát, hogyha én konkrétan nem kérdek rá bizonyos szokásokra vagy tünetekre, ő magától nem fogja elmondani. Vagy sokszor megkérdem, hogy van-e bármilyen betegsége? Nincs. Szed-e bármilyen gyógyszert, csak hogy felsorol 5 gyógyszert. Kérdem, de hát akkor mire szedi ezeket a gyógyszereket, ha nincsen milyen betegség? Hát a vérnyomásos, hát erre-arra, de jó a vérnyomásom. Mondom, hogy gyógyszerre jó, de az nem azt jelenti, hogy nem magas vérnyomásos. Tehát az emberekben nem tudatosul. Vagy az is lehet, hogy nem jut akkor eszébe, hogy ő azt megemlítse. Ezért lenne fontos, hogy bizonyos dolgokra konkrétan rákérdezni. Konkrétan rá szoktam kérdezni akár a nemi aktivitásra is, vagy hogy van-e valamilyen panasz aktus során. Magától nem fogja mondani, mert szégyelli, vagy mert nincs egy olyan nyitott kőzeg, ahol ő úgy érzi, hogy ezt elmondhatja, vagy megoszthatja, vagy hiányzik az a bizonyos bizalmi kapocs, amit már említettem, az orvos és a beteg között, hogy ő érzi, hogy ezt elmondhatja, mert nincs amit szégyelnie, vagy beszélhet ezekről a dolgokról is. Hát ez van az alkohollal, dohányzással is, hogy ha konkrétan nem kérdezel rá, ő magától nem mondja, ha pedig konkrétan rákérdezel, sem biztos, hogy annyit mond. Minket kevésbé érint például az alkoholizmusnak a problémája, mert fiatalok gyereket vállalnak, nők, kevés az, akit ez érintene, inkább az idősebb korosztálynál. De emlékszem annak idején, mikor egyetemista voltam, vagy tanultam, hogyha megkérdezted, hogy szokott-e alkoholt fogyasztani, akkor az volt a válasz, hogy hát amennyit más is. De ha megkérdezted úgy, hogy napi hány pohár bort iszik meg, vagy hány pohár erőset, akkor meglepődtél, hogy bizonyos sokat megiszik. Nem mindegy, hogy teszed fel azt a kérdést, mert a válasz is úgy érkezik. Végéhez közeledve nem tudok még egy téma mellett elmenni, amit úgy gondolom, hogy muszáj beszélni manapság róla, és az az, hogy tényleg az, amikor valaki eldönti, hogy gyereket akar egy pár, és eldönti, hogy elindulnak a gyerekvállaláshoz vezető úton, akkor ugye akarva, akaratlanul, akaratlanul, de beugrik a képbe az, hogy nem biztos, hogy ez összejön, vagy nehezen jön össze, vagy bizonyos problémákba ütköznek. Erről egy kicsit tudnám mesélni, hogy ma merre látod ebben az irányt, hogy tényleg, tehát van megint a médiában egy olyan hang, hogy egyre nehezebben jön össze a gyerek. Ezt talán lehet támasztani konkrét számokkal is, és most nem számot kérek tőled, hanem tényleg van egy ilyen tendencia, hogy nehezebb jön össze? Sajnos igen, van. Ide, amit az elején, arról zárójelbe szólnék egy-két szót. Sajnos kevés az a pár, aki ennyire tudatos, hogy eljön már a tervezés pillanatában, és azt mondja, hogy na, mi babát tervezünk. És akkor megkérdezi, hogy szükségesnek-e látok-e bizonyos kivizsgálásokat már most, mikor még csak tervezik. Mert nagyon sokan úgy gondolják, hogy akkor jönnek, amikor már állapotos, vagy már terhes. Illetve persze van az a réteg, akinek nem jön össze, és akkor azek amiatt jönnek, hogy nem jött össze. Elvileg akkor tekintjük úgy, hogy valami gond van, és érdemes elindítani egy kivizsgálást, hogyha 1 év sikertelen, rendszeres nemi élet mellett sikertelen teherbeesésről beszélünk. Itt fontos a rendszeres nemi élet. Tehát ezt is, ha konkrétan nem kérdek rá, hogy jó, de milyen gyakran van nemi aktus.
akkor lehet nem mondja el. És lehet, hogy ő mondja, hogy már egy éve nem esett teherbe, de a férje kamionozik, és 3 havonta jön össze. Ezt akartam is mondani, hogy tabu nélkül mondjuk, hogy mit jelent az, hogy rendszeres? Hát én azt mondanám, hogy legalább heti 3 alkalom ahhoz, hogy sikeres legyen a gyerekvállalás, vagy legalább minden második nap. Én azt mondanám, igen. És igen, nőnek a fertilitási problémák. Általában úgy tartottuk, de szerintem ez változni fog az évek során, csak erre még nincsenek statisztikáim, hogy egyharmadra oszthatjuk fel. Tehát az esetek 30%-ában a nő a felelős, 30%-ában a férfi a felelős, és 30%-ában nem tudjuk, hogy ki a felelős, illetve vagy mindkettővel van gond, vagy egyikükkel sincsen gond, és mégsem jön össze a terhesség. Én úgy látom, hogy a férfi sterilitás az, ami növekvőben van, és itt ebben szerepe van a táplálkozásnak, szerepe van az életmódnak, szerepe van nagyon sok mindennek, akár az ivóvíznek. Tehát például, ha azt vennénk figyelembe, hogy egy nagyobb városban, ahonnan nyerik az ivóvizet, jó, hogy az mindenféle tisztító mechanizmusokon keresztül megy, amíg a csapba kerül, de hogy ilyen egyszerű példa, hogy a nők nagy része fogamzásgátlót szed, amit ő kipisil, bekerül a talajvízbe, és így tovább. Tehát akár ilyen egyszerű dolgok is befolyásolhatják a férfiaknál a hormonális problémákat. Nem beszélve a táplálékról, amit nem tudjuk, hogy mi az, amit megeszünk, és az mivel is, hogy volt kezelve, és volt-e hormonozva. És egyéb életmódbeli toxikus anyagok, ugye alkohol, dohányzás, drogfogyasztás, erről nem beszélünk eleget, úgy teszünk, mintha nálunk nem lenne. Reméljük, én például ezzel úgy vagyok, hogy én bízok benne, hogy nincs, és nem kell majd ettől óvnom a gyerekeimet, pedig van. Tehát egy csomó minden befolyásolja, és valóban növekvőben van. Lehet ez egyfajta falcs növekedés is, mert régebben, ha nem jött össze egy családba a gyerek, akkor azt úgy elfogadták, hogy hát Isten nem adott nekünk gyermeket. Most pedig inkább eljönnek orvoshoz, és amiatt többen kerülnek bele a rendszerbe. Tehát többről derül ki, hogy nekik ilyen gond volt, mert lehet régebben nem jelentkeztek, régebb is voltak ilyenek. Összeköthető azzal is ez, hogy összeköthető azzal a számmal is, hogy egyre később vállalnak gyereket Természetesen, hogy sokan akkor a karriert rakják előtérbe, hogy most még nem aktuális, és különben ezzel is lett egy szemléletváltás. Nálunk van egy ilyen nagyon érdekes diagnózis, hogy idős először szülő. Régebben azt hiszem 25 év volt. Tehát, hogyha valaki 25 év után vállalta az első gyerekét, akkor az már idősnek számított, és az egy plusz rizikónak minősült szülészeti szempontból. Tehát tudtuk, hogy akkor az egy problémás terhes lesz. Ezt most már megemelték 35-re. Tehát én a 35 év fölötti... 35 év. Tehát én a 35 év fölötti kismamának mondhatom azt, hogy az idős először szülő, és emiatt az ő terhessége veszélyeztetett. Az életkornak elsősorban a nők esetében van nagyobb vonzata, mert azt tudni kell, hogy az a petesejt, amiből majd a gyerek fogadni fog, az velünk egyidős. Sőt, most ez egy kicsit furcsán fog hallatszani, de igazából nálunk idősebb. Tehát a petesejtek már embrionális korban ott vannak, tehát a lánymagzatban, aki még meg se született, és már mire megszületik, jelentős számuk elvesztődik, tehát elpusztul. Utána pedig már, amíg eljut a serdülőkorig, hogy egyáltalán ő nemileg érett lenne, képes lenne ahhoz, hogy gyereket nemzed, már addig nagy része elvesztődik. Tehát az a petesejt, amiből baba fogan 40 évese, az egy 40 pluszos petesejt. Tehát az nem termelődik, az ott van, csak érik akkor, amikor eljön az ő ideje. Tehát az egy idős petesejt. Egy 40 éves nőnek, egy 40 éves nőből fogant gyermeknek, egy 40 éves petesejtből közel
az embriók közel 90%-a hordoz valamilyen génhibát. Míg ez a szám egy 20 évesnél sokkal kisebb. Minnyáján hordozunk génhibákat. Tehát egyikünk se ringassa magát illúziókba, hogy már pedig mi tökéletesek vagyunk. Nem vagyunk azok. És a gyerekeink sem lesznek azok. És nem is kell, hogy azok legyenek. Tehát mindnyájunkban vannak apróbb génhibák. Hogy az mennyire súlyos, és az, hogy meg fog-e nyilvánulni, vagy az egy beteg gyermek lesz-e, ezt nehéz előre tudni. De nagyobb az esélye a 40 évesen fogant gyermeknek, hogy valamilyen súlyosabb génhibát hordozzon és beteg legyen, mint annak, aki fiatalabb anyukától fogad. Záró kérdésként szoktam egy ilyen kicsit ilyen álmodozósabb kérdést is mindig bedobni az asztalra, hogy ha most persze nem úgy fog hangzani, hogyha korlátlan pénze lenne a kórháznak, meg stb., de hogy látnád, hogy ha mondjuk most jönne valahonnan egy hatalmas nagy segítség, mondjuk a te szakmádnak valamelyik terére, vagy szobájába, vagy területére, akkor hol lenne most a legnagyobb szükség a segítségre? Hát, hogyha az ellátás színvonalát akarnánk növelni, akkor jó lennének külön vajudók, külön személyzettel. Tehát most például szó volt a Fusneki projektről és az alternatív vajudónkról. Az mind nagyon szép és nagyon jó. Ott van egy vajudó kismama. Jó lenne, ha neki lenne egy bábája, aki csak vele foglalkozik. Őt végig kíséri a vajudási szakban az elejétől a végig, és együtt szülnek. Nálunk általában szolgálatban 2 bába van. Hogyha egyszerre van 6 vajudó nő, most mondtam egy extrém példát, ez kiszámíthatatlan, volt olyan is, hogy 10 volt, volt olyan is, hogy 1 se volt. Akkor megosztik a figyelem. Tehát egyszerre több anyukára kell figyeljen az a bába. Nem tud egyszerre 2 helyen lenni egy időben. Tehát ahhoz, hogy elégedett legyen a kismama, és lennének erre külön helységek is, hogy minden anyuka kap egy külön szobát, ahol csak ő van, és ott vajudik, esetleg ott is szül, és van egy személyzet, aki csak vele foglalkozik, az talán egy nagyon idealisztikus, sőt, még jutna rá külön nőgyógyász is, akit nem hívnak szülés közben a sürgősségire, hogy hozott a mentő egy, mit tudom én mit, és akkor én közbeállok, és hallgatom a szívhangokat, és szülés van, és nem tudom, hogy amit a mentő hozott, az milyen állapotban van. És gyorsan le kell leszaladjak hozzá, mert életveszélyben van, és ott hagyom a gyermeket, aki megszületőben van, és akkor vele nem tudom, hogy mi van. Tehát itt hely kellene, felszereltség kellene, személyzet kellene, úgy gondolom. Uh-huh. Ahhoz, hogy szeretnék a végén egy ilyen útravalót hagyni mindenképp azoknak, akik eljutnak a műsor végére, és akkor egy kicsit említsd meg ezt, és konkretizáljuk le, hogy akkor, mert én úgy éreztem, hogy van azért nagy hangadva annak, hogy el kell járni mondjuk szűrésre vagy megelőzésre, viszont te úgy látod belülről, hogy nem biztos, hogy elérez olyan helyekre, ahova nagyon kellene. Ha valaki olyan hallgatja, aki eddig szkeptikus volt, vagy nem feltétlen értette ezt az egészet, akkor te mit mondanál nekik, hogy akkor évente el kell járni a nőknek, vagy esetleg hány éves kortól, vagy ezt egy picit konkretizáld, létsz egy ilyen útravalóként? Én azt mondanám, hogy elvileg olyan 16 éves kortól érdemes elvinni a lányt egy első konzultációra, tanácsadásra, itt most az idézőjel nem tudom, mennyire látszik, ahol elmondani neki, megmutatni neki, hogy miben áll egy nőgyógyászati vizsgálat. Tehát ez is lenne talán még egy fontos, erről eddig nem beszéltünk, hogy ahhoz, hogy ne legyen egy stresszfaktor, egy félelem, egy szorongás a vizsgálaton, jó lenne, hogy ő tudja, hogy ott mi fog vele történni. Tehát, hogyha anya otthon már elmondta, hogy ott a doktornő kérdéseket tesz fel előtte, utána le fog kelleni majd vetkőzzél, utána megvizsgál így vagy úgy,
akkor ő már kevésbé fog szorongva belépni a rendelőbe is félve. Ugyanúgy, ahogy ez szülészetben is fontos, jók a szülőszoba látogatások. Tehát, hogyha ő egy olyan vajudóba kerül be, amit már látott, jártott, nem egy teljesen idegen környezetbe érkezik, akkor az egy picit az ő szorongását oldani fogja. Hát ugyan 16 éves korba egy tanácsadás, hogy hogyan tud ő védekezni, esetleg kitérni a nemi úton terjedő betegségekre, azokra a dolgokra, ami az ő generációját érinti, még a nemi élet elkezdése előtt, vagy akkor, amikor elkezdi a nemi életet. Utána, panasz esetén évente azért érdemes elmenni egy általános vizsgálatra, ahol megnézzük, hogy minden rendben van-e. Hogyha úgy látjuk, hogy valami gond van, akkor el tudunk végezni kiegészítő vizsgálatokat, mintavételt, például fertőzés kizárására. A ményakrák szűrést 21 éves kortól elindítani. Elvileg a protokollok szerint, hogyha jó az eredmény, elég 3 évente, de sajnos rengeteg olyan esetet látunk, hogy egyik évről a másikra, bár az előző jó volt, és ha 3 évre rájött volna vissza, az késő lett volna, de a protokollok szerint, nemzetközi protokollok szerint, tehát ez nem csak román protokoll, elvileg 3 évente. Itt most bejön pluszba a humán papillomavírus szűrése, mert úgy tartjuk, hogy ő a ményakráknak az okozója, hogyha a szűrve volt, akkor azt elég 5 évente. Tehát, hogyha kijött, hogy neki nincsen aktív humán papillomavírus fertőzése, akkor úgy tartja a szakma, hogy nagyon kevés az esély, hogy 5 éven belül ményakrákja tudjon kialakulni. Itt nagyon fontos lenne az oltás. Erről megint nem tudom, hogy egy hétköznapi ember tud-e, mennyit tud, vagy a családorvosok elmondják-e, hogy igen, létezik Romániában is a humán papillomavírus elleni oltás, ami nem kötelező. Én például annak idején, mikor a kislányom betöltötte, 11 éves kortól lehet, most már a fiúknak is. Ez egy nagyon nagy eredmény, hogy Romániában a fiúkat is lehet oltani. Én szóltam előre, tudva, hogy hol van oltóanyag, hol nincs oltóanyag, hogy tölti a 11 évet a kislányom, szeretném, hogy megkapja az oltást, szerezzék be az oltást, legyen oltás. Tehát nem kötelező, de elmondja. Én bízok benne, hogy el is mondják ezt a családorvos kollégák. Most megint van egy ilyen oltás ellenes trend, hogy én azért sem oltatom be is a gyermeket nem csak erre az oltásra, hanem egyébre is, de hogy tudjanak róla, hogy ez létezik, és éljenek az oltás lehetőségével, és akkor már az utánkövetést is ez valamilyen szempontból befolyásolni fogja, hogy én tudom, hogy ő bekapta az oltást, akkor kevés a valószínűsége, alacsonyabb a rizikó arra, hogy ő majd valamikor ményakrákos legyen. Tehát 16 éves kor körül egy tanácsadás, felhívni a fogamzásgátlásra a figyelmet. Tehát a fogamzásgátlás az nem a fogamzásgátló tablettát érti, ez megint egy tévhit. Ha hozzám bejön egy beteg, megkérdem, hogyan védekeznek, akkor azt a választ kapom, hogy nem szedek tablettát. Kapásból 10 féle fogamzásgátló módszert fel tudok sorolni, a naptármódszertől elkezdve megszakított közösülés, gumiószer, diafragma, spermaölőszer, stb. Ezek mind védekezésnek minősülnek. Tehát nem tablettát akarunk írni egy 16 éves leánynak, hanem el tudjuk mondani, hogy milyen lehetőségei vannak. És nagyon fontos, hogy ő közösen azt válasszuk ki, ami neki a leginkább megfelelő, és ami a párkapcsolatának a leginkább megfelelő. Tehát azért abban az aktusban és abban a párkapcsolatban jelen van a férfi is. Tehát egy olyan fogamzásgátló módszert kell válasszanak, ami mindkettőjüknek jó, és mindemellett biztonságos. Hogyha ez le van stabilizálva, le lett szögezve, és ezzel ő témában van, akkor utána, ha már elkezdte a nemi életet, évente egy ellenőrzés, 21 éves kortól ményakrákszűrés, illetve panasz esetén nyilván orvoshoz kell fordulni, inkább, mint a Google-höz, vagy a szomszédasszonyhoz, vagy a gyógyszerészhez, vagy így tovább. Köszönöm szépen azt is, hogy tényleg így ilyen témákba bele tudtunk menni. Én azért bízom benne, hogy ez is egy nagyon pici kirakóst hozzárakott tényleg az érzékenyítésbe. Úgyhogy köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Én köszönöm a meghívást. És köszönöm, hogy a Fusnek is témába is gondoltatok rám, úgyhogy akkor igyekszünk ebben is minél nagyobb erőbedobással
segíteni, vagy hozzájárulni. Reméljük, hogy sikeres lesz. Biztos, és hallgatóinknak, nézőinknek is üzenem, hogy tényleg abban az esetben, hogyha ezt a műsort végighallgatva úgy érzik, hogy legalább ezt a végén, ezt az útravalót hasznosnak találták, akkor tényleg osszák meg minél több emberrel ezt, hogy eljusson akár olyan emberekhez is, akik ezt nem biztos, hogy hallották, vagy tudták, vagy elmondta nekik valaki. Illetve nyilván a csatornára feliratkozás mellett most nem arra foglak kérni titeket, hogy menjetek a Csak a Baj Patreon oldalára és iratkozzatok fel, hanem most arra foglak kérni, hogy a műsor alatt ott lesz a Fussnek is link, amire rákattintva tényleg szálljatok be ti is ebbe a projektbe, hisz ez nagyon fontos lesz mindenki számára. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok, sziasztok!